város, hol lélek. Itt most tornajáról csak élek. Ez a tornaja a Berek utcáról, a zenémben mindenki ismer. Itt most Ricsi gyerek nyomja nektek, ez a zene most rólatok rimmel. Gyere cigány, nyomjod a rímedet, mutasd te sem, mutasd a kéredet. Gyere medben, gyere csak boxban megben, itt a pisztoly nyomom nektek a fejetekbe. Bang bang, itt az életben, gyere tedd fel, a Ricsi gyere kezdte. Itt az utcáról, itt a kérő, gyere testvér, mutasd a férót. Leszoktam a drogról, leszoktam mindenről, olyan dologról, amiről pillető. Az itt az élete, no mutasd mit tehetsz, az itt a rapper. No gyerek testvér, no gyere tedd fel az új lemezet, SP. Merentkezett, a meregem a faszomba. Itt a bum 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 bum, a pisztoly a kezemben robban bum bum. Ez itt az éneke, no gyere énekel, no gyere testvérem, letegyehettel nekem testvérem. Ez itt a lényege, no gyere mutasd, Ricsi G mutasson neked a kicsi ri, az végül